Elérkezett a macskák ideje. Első alkalommal rendeztek cicagolást a Miskolci Állatsegítő Alapítványnál. Augusztus 8-a a macskák nemzetközi napja, amikor a kóbor állatok növekvő számára és örökbefogadásukra hívják fel a figyelmet. A Másánál ezen a napon volt adománygyűjtés, és több tucat látogató tette szebbé a gazdátlan cicák napját. Szerintem ennyien befértek. Kitárult a tappancsos ajtó, és a látogatók is beléphettek a nyávogás és a dorombolás birodalmába. Marcia háromlábú macska volt az egyik legnépszerűbb védenc. Egy baleset miatt vesztette el lábát, de így is teljes életet él és várja gazdáját, ahogy a többiek. A krízispont lakói ma mindent megkaptak, amire egy házi cica vágyik. Több tucat macska szerető ember érkezett hozzájuk. Nagyon szeretem a cicákat, nekem is van otthon egy, és internetről értesültünk a más oldaláról, hogy lesz most, úgyhogy úgy döntöttünk barátnőmmel, hogy eljövünk. Játék a kövekkel, majd egy kis mászás. A macskák igazi kalandorok, akiket az ember mintegy 10 000 évvel ezelőtt háziasított. Őket ünneplik világszerte augusztus 8-án. Figyelő tekintetek az asztalnál, Jázmin a szobacica csak látogatóba érkezett. Cicak, víz és kifestő, a kreatív feladatok is kizárólag a macskákról szóltak. Nagyon szeretünk a cicát, mert nagyon csokik. És van otthon cicátok? Tettő cicák. A Másánál jelenleg 25 macska várja leendő gazdáját, Peti cica 2 napja került be. Hétfőn kaptuk a bejelentést, hogy a Miskolc TV-nek a szerkesztőségébe ment be ez a cica. Meg volt nagyon ijedve, nem nagyon akart mászkálni, befeküdt egy ilyen kis ablakba. Hamarosan ő is örökbefogadható lesz. Becslések szerint mintegy 600 millió macska él a világon. Nemzetközi napjukon a kóborállatok növekvő számára és örökbefogadásukra hívják fel a figyelmet. Azért jött most létre ez a mai nap, ez a cicagolás, mert rengeteg cica került be az utóbbi időben hozzánk, és hogy megismerkedjenek a cicákkal, és örökbe tudják őket fogadni. Az első cicagoláson sorra érkeztek az adományok a Mása telep helyére. Profi fotós pedig közös képet is készített a kiválasztott kis védencekkel. A macskák után a hétvégén ismét a kutyáké lesz a főszerep. Vasárnap kutyagolásra várják az állatbarátokat délután 1 órától a Mása Sajó-szigeti úti menhelyére.